Nagyon izgultam, hiszen picit az ötletgazda voltam, hogy ide hozzuk ezt a rendezvényt. Ismertem ezt az objektumot, ismertem jól, hiszen sok-sok versenyen jártunk itt, de nemzeti vágtát még közel se rendeztük. Gyönyörű itt a Bükk-hegység lábánál. Most így vasárnap azt gondolom, hogy ez jó választás volt. Nagyszerű az idő, ez egyszer egy izgulásunk volt, utána az, hogy nagyon nagy az érdeklődés, nagyon-nagyon sokan jönnek, sokkal többen, mint amire eredetileg gondoltam. És azt gondolom, hogy a pálya, a versenyzés, a távok, a kategóriák, amikre azért sokat kellett tervezni, szervezni, gondolkozni, az beválni látszik. Színvonalas, izgalmas futamok vannak, lehet előzni, jó a közönség, és a lovasok, lótulajdonosok, települések vezetői élvezik nagyon ezt a rendezvényt. Én nagyon örülök, nagyon jó tényleg, amit a kollégák itt felépítettek, és mindenki tudja a dolgát, a stáb nagyon jól végzi a dolgát. Mindenképpen ez egyik fő kulcsa annak, hogy 16-szor is egy sikeres nemzeti vágtát tudjunk csinálni. Én gyerekkoromban sokat jártam ide, mert én mezőcsáti vagyok, és mindig ide jöttünk osztálykirándulásra. Úgyhogy nekem ez még egy nosztalgia is, Szilvásváradra jönni. És hát ennyi lovat és ennyi nézőt, ez gyönyörűség, boldogság. A lovakat nagyon szeretem, az meg külön öröm a színésznek, amikor ilyen gyerekkorának az indiánosát játszhatja, és ez egy magyar főúr, ugye Bánffy Dénes a karakterem, és akkor ebben a jelmezben jöttem el, és hát nyilván azért egy pici lovaglás is azért lesz. Ennél jobb nekem például nem lehet. Izgalmas volt, ez kétségtelen, alapvetően biztonságos, legalábbis arra törekedtünk. Ennek ellenére a drága Bács Peti barátom és kollégám elhagyta lovát, de szerencsére nagyon ügyes színész, kaszkadőr, lovas barátom gond nélkül megúszta, és hát utána, mindezek után még drága Széchenyi Krisztián táncművész barátommal nyomtunk egy jó kis csatát, úgyhogy mondanám, hogy így terveztük, vagy így terveztem. Igen, amúgy így terveztük. A fő szempont mindig az, hogy biztonság legyen, hogy jól érezzük magunkat, hogyha a nézők is élvezték, szerintem igen, akkor mindenki elérte a célt, és a legfontosabb, hogy a lovak szuperek voltak, és hogy nekik nem lett bajuk ezen az amúgy kicsit meredek, de nagyon jó pályán. Botjánekhusz alapítványnak ajánljuk fel az idei évben is a jótékonysági sztárfutam jutalmát, és ezzel is támogatva a lovakat, mert hát mi nagyon szeretjük őket, és remélem, hogy sokat lovagolhatunk még, és vágtázhatunk a hátukon. Most derül ki igazán, hogy a nemzeti vágtának milyen erős a brandje, milyen erős az összetartó ereje, és ez egy nagy szakító próba volt, nem csak a közönség szempontjából, hanem a nemzeti vágta résztvevői szempontjából, a lovasok, a települések szempontjából. Mindenképp egy bátor vállalkozás volt, hogy új helyszínt kerestünk a nemzeti vágtának. Nyilván még nincs vége a versenynek, mikor ez a beszélgetés készül, de hogy versenypályaként maximálisan működik, hihetetlenül lelkes és nagyon megelégedett mindenki, mind a közönség, mind a lovas csapatok. És hát itt ezen a gyönyörű helyen, a Bükkben, a Lipicai Ménes hazájában, ebben a fantasztikus lovas központban talán el lehet mondani, hogy a vágta igazán hazaérkezett, legalábbis ezt hallani és ezt érezni. Fantasztikus a hangulat, fantasztikus a közönség, és hát izgatottak vagyunk, hogy kitartson a jó idő, kitartson a jó hangulat, és egy balesetmentes, sikeres versenyt tudjunk magunk mögött. Az értékek mentén találkozik immáron nagyon hosszú esztendők óta a Herendi Porcelánmanufaktura és a Nemzeti Vágta. Gyönyörű környezetben, megújult helyszínen adhattuk át idén a díjunkat, igazán megtiszteltetése számunkra, és mindig azt szoktam mondani, hogy mi herendiek nem csak egy évre kötődünk valakihez, barátságokat hosszú esztendőre kötünk, és ha lehetőségünk lesz rá, akkor a jövőben is a Nemzeti Vágta mellett fogunk állni. Nagyon izgalmas verseny volt, nagyon erős ellenfelem. Én nagyjából tudtam, mi szeretem volna csinálni, de igazából a start döntött el, de sikerült a startot is úgy alakítanom, hogy a tervek szerint menjen minden. De az volt előttem, hogy meg fogom tudni csinálni, és ez így is lett. My tactic, you know, the flat race, you must start first or second. If you start back, difficult to catch, and step by step to catch the first. I like this horse.
They say for me the horse is crazy, but me more crazy than them. Kimondottan olyan lovat kerestünk, ami a lehető legnagyobb telivérhányadot tartalmazza. Galaxy egy 75%-os magyar félvér. Február óta Tamara nagyon keményen dolgozott azért, mind mentálisan, mind fizikailag, hogy tájon ezzel a babérkoszorúval a nyakába. Úgyhogy én is nagyon gratulálok, és nagyon büszke vagyok rá. Meg kell nyernünk. Másképp nem lehet odaállni a starthoz. Nem tűnt olyan könnyűnek, mint amilyennek tűnt földről, de meg tudtuk oldani Galaxival.